kezét, aki szeretne megtanulni Facebookozni, AdWords-özni, szöveget írni, programozni, mert akkor őt fölvenném, mert egyébként programozókat és szájtbillereket nagyon szívesen veszek fel, aki tehetséges. Tehát a legnagyobb problémám az az, hogy mindig arról beszélünk, hogy hogyan tudjuk magunknak megcsinálni. A mai előadásom egyébként arról fog szólni, hogy lehet nem a mi eszközünket, tehát ingyenes eszközökkel szarvas hibákra vadászni. De azért ne felejtsük el, hogy van az a pénz, amit mi egy óra alatt meg tudunk keresni, és van az a pénz, amit, hogyha kiadunk egy feladatot, ki tudunk fizetni érte, akkor lehet, hogy megéri inkább a saját szakmánkkal foglalkozni, mint azzal foglalkozni, hogy megtanuljunk egy újat. És akkor Éles László vagyok, és engem nem szeretni szoktak, csak kedvelni, mert hogy őszinte vagyok. És ez nagy különbség. Egy picit az internetről is beszélgessünk, mint médiumról. Azt vettem észre, hogy a partnereink között, illetve a legtöbb emberrel, akivel találkozok, és szinte mindenki használ internetet, egy ilyen pici skifi saját kép alakul ki magáról az internetről. Egy picit a saját szemüvegünkön, a saját szűrőnkön keresztül nézzük az internetet, és azt gondoljuk, hogy az internet ilyen. Ez teszi azt az eszköz, amit használunk, most teljesen mindegy, hogy mobil vagy asztali készülék, például csak tételezzük föl, hogy most aki Linuxot használ leginkább, ő egy picit másképp látja az internetet, mert más böngészővel, más operációs rendszerrel dolgozik, mint mindenki más, aki egyébként mondjuk Windowsozik. Tehát egy pici szelekció van ebben a történetben. És akkor szeretnék két mondatot kifejteni, mind a kettő az én elményből pattant ki. A 2014-es évnek a SEO jelmondatai azok leginkább azok voltak, hogy a statisztikai alapon hatásos SEO-t a Google statisztikája öli meg. Ezt is elmondom, hogy miért, és ez egy bonyolult mondat. Sok külföldi példa alapján magyar szakértők egyébként amerikai vagy külföldi minta alapján befordítják azokat az okosságokat, amiket a nagyok, mondjuk a SEO-Moz vagy a Search Matrix kiad, hogy mi alapján kéne SEO-zni. Tehát mi alapján kéne olyan weboldalt készíteni, ami egyébként a keresőben organikusan, tehát fizetett reklám nélkül előrébb tud kerülni. A probléma a következő. Mindenki, illetve nagyon sokan és nagyon helyesen beépíti a Google Analytics-et a saját weboldalába. Be lehet csapni a Google-nek a keresőmotorját valamilyen szinten, hogy mi előrébb kerüljünk, de nem működik sokáig. És azt is elmondom, hogy miért. Mert hogy beépítettük az analitikát, és a felhasználó, hogyha bejön, neki van egy lepattanási aránya. Pontosan tudja a Google, hogy hiába kattintottak rá a weboldalra, 2 percet sem töltött itt a delikvens, mert valójában nem arról volt szó, mint amit keresett és találatként kijelzésre került. Tehát azért nem tudjuk becsapni a Google keresőmotor statisztikáit, mert ő azt is látja, hogy mi történik nálunk. Mielőtt valaki azt gondolja, hogy jó, akkor kikapcsolom az analitikát és másik eszközt használok, az is éppen elég, hogyha a Google oldaláról kerestem és bejött hozzám, és a Google látja, hogy a következő keresést már mikor futtattam le a böngészőmbe. Nem lehet becsapni. Tehát ők ezt nagyon okosan megoldották, hogy a saját statisztikáikat pontosítsák. Tavaly én azt mondtam, hogy a SEO halott, idén is azt mondom, hogy a SEO halott, és valószínűleg jövőre is halott lesz. Ezt azért higgyétek el nekem, mert nagyon sok millió forintot költünk rá évente, hogy tudjuk, hogy halott. Tehát nem tudjuk feléleszteni. Viszont van megoldás. A másik mondat, hogy az internet nem ellenőrzött igazságok tárháza, hanem üzleti alapon működő, szórakoztató média. Még olyan, nem tudom az időpontot megmondani, még betárcsázós internet volt, és inkább cseteltünk rajta, mint bármi más csináljunk, mert egy weboldal az kész kényszenvedés volt, még bejött. Akkor volt egy olyan vicc, hogy eladó az internet teljes tartalma 75 DVD-n, vagy 2 pornó nélkül. Az arányok olyan szinten változtak, hogy már nem tudnám 75 DVD-en odaadni. Az arány a pornó oldalára valószínűleg mindig nagyon erős, csak éppen elkezdődött egy olyan folyamat, hogy már nem csak szakértők tesznek föl tartalmat az internetre, hanem mindenki tartalom előállítóvá vált. Na most a baj az ellenőrzött tartalmon van. Tehát, hogyha én szeretném elhitetni, hogy a szomszédom felesége olyan szolgáltatásokat is nyújt, ami egyébként nem teljesen publikus, vagy csak bizonyos férfiak számára, és én elhelyezek egy ilyen jellegű tartalmat a weboldalon,
akkor két lehetőség van, vagy nagyon gyorsan eltávolítom, vagy a szomszéd átjön és ezt elmondja nekem, és utána távolítom el. De már fölkerült az internetre egy info, ami nem volt valós, nem tudtam alátámasztani, mégis nagyon sokan látták, és vagy köznevettség tárgya lett az illető, vagy nem, de érezzük egy kicsit a komolyságát a történetnek, nem ellenőrzött információ került fel az internetre. Manapság nagyon-nagyon sok nem ellenőrzött információ kerül fel az internetre. És akkor ezt egy másik példával is meg szeretném világítani. Volt Winston Churchillnek egy híres mondata, hogy csak abban a statisztikában hiszek, amit én magam hamisítok. Az interneten ez az információ nagyon sokszor megtalálható. Egyébként ezt a mondatot én is az emlékeimből kaptam elő, mert hát milyen előadás az, ahol nem idéznek legalább egy híres embertől. Aztán gondoltam, hogy mivel nem hiszek saját magamnak se, én mindent leellenőrzök, utána nézek egy picit ennek. Találtam egy cikket, amiben Sik Endre úr, aki a Tárkinál dolgozik, szociológus és statisztikával foglalkozik, ezzel a mondat ellen fölháborodva egy interjúban azt mondta, hogy ez ellen mindenkinek harcolnia kell, aki egyébként statisztikával dolgozik és számokkal dolgozik, és az utolsó mondat az, hogy az egy egészen más kérdés, hogy jól tudom, milyen könnyű a számokkal tudatosan visszaélni, vagy öntudatlanul hibázni. Tehát nem is biztos, hogy úgy kerülnek föl rossz információk az internetre, hogy akarjuk, lehet, hogy csak tudatlanul hibáztok. Rosszul fordítottunk le egy SEO-s jó tanácsot angolról, rosszul fordítottunk le valamit. Nagyon vigyázzunk azzal, hogy amikor optimalizálunk egy weboldalt, ne olyan információk alapján kezdjünk el optimalizálni, aminek nem ellenőriztünk utána. Lehet, hogy egy jó magyar tollú SEO szakértő fordította le, csak lehet, hogy egy 3 évvel ezelőtti cikket. Tehát ezzel nagyon vigyázni kell. A legrosszabb ebben az egészben, hogy a felső mondatot megtaláltam nagyon sokszor az interneten, az alsót pedig a városi legenda, tehát az urbanlegends.hu találtam meg. És a harmadik, a csavar a történetben, hogy elméletben Winston Churchill ezt a mondatot soha nem mondta. Ugyanis a németek nagyon haragudtak a bombázásoknak a statisztikái miatt, amit az angolok kiadtak, és megpróbálták propagandával, vagy a PR-ral, tehát marketinggel hiteltelenné tenni Churchill, és megpróbáltak ilyen mondatokat fabrikálni. És ez benne a városi legenda. Na most innentől kezdve az interneten talált adatok alapján már én sem tudom, hogy mi igaz, de tök jól hangzik az egész. Csak érezzük, hogy ahhoz, hogy szakmailag mögé menjek, ahhoz nekem nagyon sok munkára van szükségem. 2014 statisztikai alapja. Hogy én mitől leszek hiteles? Tavaly volt itt a suttogó szellő úr, ő azt mondta, hogy ha egy picit háttalálok valakinek, akkor ő bízni fog bennem, mert azt hiszi, hogy én vagyok a vezetője, én ezt már megtettem. De nekem nem ezért kell hinni, hanem azért, mert 3 hetente körülbelül 2 millió aldoménen megyünk át a .hu-s domén tartományban az egyik keresőmotorunkkal, és majdnem 40 000 mély tesztet hajtottunk már végre weboldalakon, tehát elemzés és statisztikáról beszélgetek. És az az érdekes, hogy még nem találkoztunk olyan oldalal, ami elsőre 100%-osan technikai indexet teljesített volna. Tehát minden olyan paraméternek megfelelt volna, ami most a mostani trendeknek tök jó lenne, ha megfelelne. És ez így alapvetően nagyképűnek hangzik, hogy nem találtunk 100%-os, hiszen azt mondhatnák, hogy mi felállítottunk egy skálát, ami 100%-os, és na, más nem felel meg neki. Mi ugye tanácsadói vagyunk, illetve technikai elemzői az évhonlapja pályázatnak. Képzeljék el, hogy az évhonlapja pályázaton indul évente 300-400 pályázat. Az idei, pontosabban a mostani decemberi Lioston volt 3 olyan kivitelező, aki képes 100%-os technikai indexű weboldalt készíteni. Tehát nem az a lényeg, hogy nem találtunk, hanem hogy a weboldal készítők akár direkt, vagy akár az előbb felmenített példa alapján nem tudatosan, nem 100%-osan tesznek meg mindent a weboldalainkért. De hát szintén az előbb felemlített példa alapján honnan tudnám én ezt ellenőrizni, illetve az ellenőrzésének az ellenőrzését végrehajtani. Hát elnézést, de hogyha én cipész vagyok, a fene foglalkozzon az a weblappal ennyit. Tehát nem éri meg. De léteznek ilyen kivitelezők, és igenis érdemes odafigyelni rá. Ilyenkor érdemes egy eszközt előkapni, amivel mondjuk legalább a legfontosabb dolgokat le tudom ellenőrizni a munkájában, és amikor kifizetem neki a pénzt, akkor nem nyugtalanul fogok lefeküdni, hanem azt fogom mondani, hogy igen, megtette azt, amit egyébként kértem tőle.
2 percet szántam minden szlájdra, már rég túlszárnyaltam, még van 8 percem, szenvedés folytatódik. 2015 első csapása. A jó technológia már nem előny, hanem elvárás. Ezt miért mondom? Azért, mert például a Searchmetrics alapján olyan értékek jöttek ki, hogy bizonyos értékeket már nem pluszban értékel a Google, és nem egymás elé tesz bennünket a következő oldal elé, hanem ha nincs meg, akkor büntetést kapunk érte. Érzitek a különbséget? Eljutottunk arra a szintre, amikor a Google már önkényesen nem értékelni próbál meg bennünket,